pedig az energiát helyben, lokálisan kellene megtermelni, ezáltal az energiafüggőséget az országnak csökkent. Mi jó helyzetben vagyunk, tisztelt Hölgyeim és Uraim, és nagy örömmel mondhatom, hogy a Kárpát-medence országai, ami népeink, mind a három olyan területen, amely húzó ágazat lehet a következő évtizedekben, mind a három területen potenciális lehetőséggel rendelkeznek. Ebben a teremben nem mondjam ki, vagy ebben a környezetben, hogy élelmiszer termelésben igenis a következő évtizedekben mi országaink többletet tudnának előállítani, exportképes többletet, amivel nagyon sok mindent meg lehetne oldani. Ez az ország mindig is, a Kárpát-medence mindig is mezőgazdasági termékekből exporttal rendelkezik. A következő a víz. A vizek országára. Ne gondoljuk arra, hogy lehetünk mi ivóvíz területén nagyra. És akkor térjünk az utolsóra, nem utolsó sorban, de szándékosan a végére, az energia. Az alternatív, megújuló energia kérdésében ez a térség különleges potenciálokkal rendelkezik. Nincs Európában olyan ország, amely ilyen közel lenne a geotermikus energiához, mint a Kárpát-medence országai, Magyarország vagy Románia. Ennek a kihasználása technikailag lehetséges, meg kell találni a gazdaságos hasznosítását. Nincs olyan ország Európában, amely ennyi napfényes órával rendelkezne, és ugyanakkor meg lenne hozzá a termeléshez szükséges víz is. Mert napfényes óra nagyon sok országban van, de öntözéses lehetőséggel kevés ország rendelkezik. A Kárpát-medencén belül Románia és Erdély kiválóságokkal rendelkezik, hogy akár a bioenergiában, a biológiailag előállítható megújuló energiában vezető szerepet töltő. És nem elég csak a helyszínen előállítani az energiát, ehhez meg kell teremteni a tudományos hátteret, meg kell teremteni a kutatási hátteret, meg kell teremteni az energiában, az új energiák elosztásában, kutatásában foglalkoztatni tudó szakembereket, felsőfokú végzettségű embereket, létre kell hozni az energiával foglalkozó egyetemet. És millió disziplinát lehet utána kialakítani, amiben vezető szerepet tölthet egy újonnan kialakult energiaszektor. Tessenek elgondolni, tőlünk északra nálunk még kisebb ország is, mondjuk a Nokia, amely megtalálta azt, hogy hol lehetne olyan mértékű energiát felszabadítani, amivel világméretű terjesztést tud elérni. És erre fölépítettek egy gyárat, fölépítettek 100 000 beszállítót, ma már ott van a kutatóhálózat, ott van az oktatóhálózat, és egy világméretű multinacionális cégeket létrehozni. Én azt hiszem, hogy az energiaszektor, ez lesz a következő évtized nagy slágere, ez lesz a futóágazat, ezzel fogunk tudni feltehetően a felzárkózással eredményesek lenni, megelőzni azokat az országokat, akik ma félévi társaságban vannak tőlünk, és talán a visszatértek ezzel a gondolathoz létrehozni végre a gazdasági függetlenségünket is, ami egy globális gazdasággal nagyon nagy. Minden olyan konferencia, amely ezzel foglalkozik, én azt hiszem, a jövőt építi. Kívánom önöknek, hogy a saját jövőket olyan energikusan építsék, mint a szervezők ezt megtették,